Malakiás könyve 3. rész, 1. 5 versét olvasom föl. Ímé elküldöm én az én követemet, és megtisztítja előttem az utat, és mindjárt eljön az ő templomába az Úr, akit ti kerestek, és a szövetségnek követe, akit ti kívántok. Ímé eljön, azt mondja a seregek ura. De kicsoda szenvedheti el az ő eljövetelének napját? És kicsoda áll meg az ő megjelenésekor? Hiszen olyan ő, mint az ötvösnek tüze, és a ruhamosóknak lúgja. És ül, mint ötvös, vagy ezüsttisztító, és megtisztítja a Lévi fiait, és fényessé teszi őket, mint az aranyat és ezüstöt, és igazsággal visznek áldozatot az Úrnak. És kedves lesz az Úrnak a Júda és Jeruzsálem ételáldozatja, mint a régi napokban és előbbi esztendőkben. Mert ítéletre indulok hozzátok, és gyors tanú leszek a szemfényvesztők ellen, a paráznák, a hamisan esküvők ellen, és azok ellen, akik megrövidítik a munkásnak a bérét, az özvegyet és árvát, és akik nyomorgatják az idegent, és nem félnek engem, mondja a seregek Istene, az Úr. Istenünk, köszönjük, hogy most egy olyan történetet hoztál elénk, amelyben azt akarod kinyilvánítani, hogy eljön az Úr. Eljön az Úr nem sokára. Uram, ott van a szívünkben az éneknek az a gondolata. Vajon tényleg várom őt? Uram, segíts, hogy komolyan vegyük a te ígédet. Segíts, hogy ne menjünk el mellette, hanem hagyj hassa át a mi szívünket, a te eljövetelednek a igazsága, és ott legyen a vágy a mi szívünkben, hogy készülünk hozzád. Kérünk, hogy szólíts meg bennünket a te ígédből. Szólj hozzánk, most tudunk. Amen. Foglaljon helyet a gyülekezet. Az év utolsó adventi vasárnapja van. Utoljára gyújtottuk meg a gyertyákat. És ugye adventnek a lefordított üzenete az, hogy várakozás. És mi keresztények az Úr Jézus visszajövetelét várjuk. És az első kérdés az fogalmazódott meg bennem, hogy mit gondolunk mi a vele való találkozásról. Vajon tényleg várjuk őt? Vajon tényleg gondolunk arra, hogy úgy fejezzük be a napunkat, vagy a munkánkat, vagy a beszédünket, vagy a tetteinket, hogy éppen most érkezik az Úr? És jó ez, hogy ő visszajön? Kell ez nekünk? Hát először is mi nem tehetünk ez ellen semmit. Úgy, mint a halál ellen sem tehetünk semmit. Lehet valakinek csodálatos palotája, nagyon sok pénze, mindenféle modern dolga. Ugye nem régen hallottunk, talán 2 éve vagy 3 éve, egy olyan emberről, aki közel 40
szobás palotát épített, hatalmas területen repülőteret, repülője volt, kiment vadászni, és véletlenül agyonlőtték. Vége mindennek. Vége a pénznek, a gazdagságnak, nincs tovább semmi. Nos, ha eljön az Úr, akkor megvan írva az igébe, hogy azért jön el, hogy az magáit, az övéit magához vegye, mert ő olyan csodálatos országot készített elő, hogy a szem nem látott olyat, a fül nem hallott olyat. Tehát testvérek, ha ő eljön, és magával visz bennünket, akkor egy csodálatos helyre kerülünk. Nemrégen láttam a televízióban egy jelenetet, egy fiatal embert kérdeztek, aki elmondta, hogy ő egy négyfős bandához tartozott, megöltek egy embert, és ő 20 évet kapott, de a jó magaviseletért 15 év után kiengedték, és ő a börtönbe megtért. Megtanult zongorázni, és a börtönbe bizonyságtevő életet élt. Elmondta a raboknak, hogy miért változott meg az élete. És azt mondta, hogy ő annyira vágyik a szabadságra. Ő annyira szeretné, hogy kikerüljön innen, minél előbb. És amikor megtudta, hogy mikor szabadul, előtte egy héten keresztül szinte aludni se tudott. Annyira várta a szabadságot. Testvérek, van-e ilyen vágyakozás, ilyen várakozási érzés a mi szívünkbe, a mi visszaérkező királyunk felé. Mert egyet lehet mondani, hogy nem sokára a pogányoknak a helye a mennybe betelik. És azok a nevek, amelyek ott föl vannak írva, akiknek ott van a helye, azok oda fognak majd kerülni. És amikor betelik a pogányok ideje, akkor jön Jézus. Akkor visszajön Jézus. Akkor nincs tovább. Erről az igéről mielőtt szeretnék beszélni, feltétlen hozzátartozik Izrael népének a életének a történelmi eseménye, hiszen arra van építve Malakiásnak a prófétai üzenete. Ugye Izrael népéről van szó. Arról a népről, akit Isten kiválasztott, akit Isten szeretett, de ez a nép állandóan hűtlen volt az Istenhez, bálványokhoz fordult, bálványisteneket keresett. És olyankor, amikor nagyon nagy nehézségbe került, amikor mélységekbe került, akkor jött vissza az Úrhoz, hogy Uram, segítsél már rajtunk. Hát oda vagyunk, elvesztünk. Isten megbocsájtott. Eltelt néhány év vagy évtized, és megint ugyanazt csinálták. És ugye Jeremiás próféta idejében Jeremiás figyelmeztette a népet, a királyt, a vezetőket, a papokat, hogy vigyázzatok, mert Isten elpusztít benneteket. Mert már nem bírja elviselni ezt a magatartást, amit ti csináltok. Ezt a sok bálványimádást. És Krisztus előtt 398-ban egy pogány országnak a királya, Babilon királya, Nabukadnezár elindult csapatával, körbeveszi Jeruzsálemet, azzal a szándékkal, hogy kiéheztesse azokat az embereket, akik ott bent vannak.
És tisztában volt ez a király, ha Jeruzsálemet elpusztítja, akkor az egész ország az övé. És a nép bent van, és még utolsó figyelmeztetésként jön Jeremiás, amikor már kezdenek éhezni az emberek, odaáll a király elé, odaáll a főemberek elé, és azt mondja, hogy még megmenthetitek magatokat. Még visszakaphatjátok az életeteket. Menjetek ki Babilon királya elé, nagy király ő, és megbocsájt nektek, és életbe hagy benneteket. És mi történik Jeruzsálembe? Ott vannak a papok, ott vannak a hamis proféták, és azt mondják a királynak, meg a főembereknek, hogy hát ne higgyél már ennek a profétának. Hát hányszor profétálta már az, hogy elveszünk? Hányszor volt az, hogy megbüntetted ezt a profétát? Hogy milyen helyzetbe került ez a proféta? Hát nehogy neki higgyél már. Hát nem tudjátok, hogy mi az Isten népe vagyunk? Nem tudjátok, hogy Isten velünk szövetséget kötött? Hát Isten soha nem fogja megengedni, hogy egy pogány király betegye ide a lábát. Hát nézzétek meg a templomot. Ez az Úrnak a háza. Itt van a szentélye, itt van a Isten köztünk. Hát nehogy azt gondoljátok már, hogy az a pogány király majd beteheti a lábát ebbe a templomba. És tudjátok, testvérek, hogy a templom nem ment meg bennünket. A templom nem mentette meg Izrael népét se. És a szövetség sem mentette meg őket. És bennünket sem ment meg az a szövetség, amit az Úrral kötöttünk, hogyha nem figyelünk rá. Olyan helyzet volt bent Jeruzsálembe, hogy azt mondták, ugye ez Jeremiásnál van megírva, azt mondták az emberek, hogy azokat, akiket fegyverrel öltek meg, azok boldogan haltak meg, mert rögtön végük volt. De akiknek éhen kell meghalni, az olyan kimondhatatlan szenvedés, hogy szinte az ember alig bírja. És mire folyamodtak az ott élő emberek, mindent kihasználtak. Azt mondja Jeremiás síralmainál a negyedik részben a proféta, hogy a gyengéd szívű asszonyok saját kezükkel főzték meg gyermekeiket, hogy legyen táplálékuk az összeomlás idején. Micsoda helyzet volt ez? Micsoda tragédia volt ez a helyzet? Tudjátok, testvérek, hogy győzött Babilon király, és hiába olyan esetlen volt már még az a kiéhezett ember, valahogy úgy nézhette ki, mint az auschwitzi képekbe a zsidók, amikor nem adtak enni nekik, és csak a bőrük és a csontuk látszott. Valahogy úgy nézhettek már, hogy semmire nem volt erejük. És mikor ez a király elfoglalta ezt a várost, akkor nem csak ezeket pusztította el, hanem lerombolt a várost, a templomot lerombolta, mindent felégetett. Tudjátok, testvéreim, amikor oda volt Babilonba fogságba,
az elhurcolt nép, ugye a szakembereket, meg a királyfiakat, meg sokakat elhurcolt Babilon királya, és Isten küldött nekik vigasztaló igét, hogy el fog telni majd 70 év, és megszabadulnak, de nem egészen 70 év telt el, mert Krisztus előtt 538-ban Círus király, ugye aki már Nabukodonozornak a utódja volt, felismerte Istennek a szándékát. És azt mondta, hogy álljon össze egy csapat, menjen vissza Jeruzsálembe, és állítsa helyre a templomot. Visszaadta a templomból elhurcolt kincseket, és ugye ekkor jött Esdrás főpap vezetésével vissza Jeruzsálembe egy nagy csoport, majd később Nehémiás is indítást érzett arra, hogy ő is visszamenjen a várfal helyreállítására, és a Esdrás főpapnak a legnagyobb feladata a templom helyreállítása mellett az volt, hogy az embereket is helyreállítsa. Mert még ott Babilonban is ott volt a pogány Isten. És Jeremiás a szívére beszél ennek a népnek. Olvassák az igét, sír a nép, megbánják az ő bűneiket, és elkezd helyreállni az igazi Isten tisztelet a templomba. A papi szolgálat, a lévitai szolgálat, a különböző szolgálatok, áldozatok. Voltak, akik a pogány feleségeiket elküldték, mert tiszta zsidó életet akartak élni. És ez az élet, az igazi egy Isten hit élet, ez folytatódott éveken keresztül. És közel egy évszázad telt el, és egy dolog, az határozottan tanulság volt a zsidóknak, hogy soha többet nem fordultak a bálványistenek felé. Babilonba ott hagyták a bálványisteneket, és attól kezdve nem olvasunk a Bibliába olyat, hogy ők a bálványisten felé fordultak volna. De egy dolog történt az életükben. Történt egy hanyatlás. Úgy gondolták, hogy nem muszáj az Istent annyira komolyan venni. Nem muszáj azt teljesen maradéktalan úgy venni, hát szolgáljuk az Urat, járunk hűségesen a templomba, áldozatot mutatunk be. Milyen áldozatok voltak ezek? Olyan, hogy vagy a áldozati állat vagy vak volt, vagy sánta, vagy törött lábú, a tizedet nem adták meg az emberek, és olyan hűtlen volt már ez a szolgálat. Hűtlenek lettek az Istenhez. És ebben az időben, Krisztus előtt 425-ben kezdi meg a szolgálatát Malakiás próféta.
Nem tudunk róla sokat. Nem tudjuk, mikor született, azt se tudjuk pontosan, hol született. Az valószínűsítve van, hogy ő Babilonba született, hiszen Babilonból nem egyszerre jött vissza a nép, először egy kis csoport jött vissza, utána megint jöttek. Nagyon sokan ott maradtak, mert ott berendezkedtek Babilonba, sokan voltak kereskedők, jól éltek ott, de úgy fokozatosan azért mégis kezdett hazatérni a nép, és amikor helyreállt az Isten tisztelet, és helyreállt a hívő élet, akkor azt olvasjuk a Bibliában, hogy nagyon sokan jöttek Jeruzsálembe. És talán így került Jeruzsálembe Malakiás próféta is, aki fiatal ember volt, tehát ha Babilonból jött, akkor hogy ott született, és mit lát? Azt látja, hogy ez a nép szolgálja ugyanaz Isten, de hűtlen hozzá. Nem olyankor mutatja be áldozatot, amikor kéne. Nem úgy csinálják, ahogy ez a ígébe vagy a törvénybe van megírva. Pedig annyira vallásosak voltak ezek a zsidók, hogy a mózesi törvény mellett még további tiltásokat is állítottak be. Ugye belőlük származnak a farizeusok, és tudjuk azt, hogy a mózesi törvényben 701 néhány tiltás van a zsidók felé, hogy mit ne csináljanak, és a farizeusok idejében már 3000-et meghaladta ez a tiltás. Hogy akkor már olyat is csináltak, hogy a szombatnapon annak a tyúknak a tojását, amelyet szombaton tojt, azt nem szabad volt megenni, mert ott már munkavégzés volt, és akkor ezt már nem szabad. Tehát ilyen mindenféle dolgot kitaláltak, és ezzel próbálták magukat minél inkább vallásossá tenni, de azt kell mondani, hogy már Istenhez nem volt semmi közük. És Malakiás próféta, amikor megérkezik, ugye Isten szívére zárja az ő üzenetét. És ő volt az utolsó próféta az Ószövetségbe, és ő utána 400 vagy több mint 400 évig soha többet nem szólt Isten, nem üzent soha többet Isten az ő választott népének. Még volt egy ószövetségi proféta az Úr Jézus idejében, Keresztelő János az ószövetségi proféta volt, akit Isten már útkészítőnek küldött el. Ugye Isten egész másképp kezdett beszélni a néppel, mint korábban. Azt üzeni Isten, ugye ez a beszélgetés, ami Malakiás idejében történt, ez ilyen párbeszélgetés volt. Emberek is szólhattak, Isten is szólt. És azt mondja Isten ennek a népnek, hogy én nagyon szeretlek benneteket. És mit válaszol erre ez a vallásos nép? Honnan tudjuk, hogy honnan gondoljuk mi nem tudjuk ezt, hogy te szeretsz bennünket. Azt mondja Isten, ha atya vagyok, akkor miért nem tiszteltek engem? Mi? Hát mi tisztelünk téged. Hát mi meghozzuk az áldozatot, adakozunk. Hát hogy ne tisztelnénk téged? Azt mondja Isten, hogy becsaptok engem. Mi? Hát mivel csapnánk be? Azt mondja Isten, hogy azzal, hogy nem adjátok meg a tizedet. Próbálnátok csak meg egyszer.
próbálnátok csak meg, hozzátokba tizedet, hogy legyen elég házamnak, és így tegyetek próbára engem, mondja a seregek ura. Meglátjátok, megnyitom az ég csatornáit, és bőséges áldást árasztok rátok. Testvérek, én úgy gondolom, hogy ez a régi ige, ez a régi történet, ez ma is igaz. Ez mára is szól. Sokszor olyan vallásos a mi gondolkodásunk. Sokszor azt gondoljuk, hogy a templom tart meg bennünket. Az imaház, jövünk, szeretünk itt lenni, vagy azt gondoljuk, hogy bemerítkeztünk, az tart meg bennünket. Vagy zenéltünk, vagy énekkarba énekeltünk, vagy prédikáltunk a szószékről, hogy az tart meg bennünket. Testvéreim, nem az tart meg bennünket, hanem az tart meg bennünket, ha Istennek szolgálunk. És remélem, és hiszem, hogy nincs közöttünk senki olyan, aki ezt nem tudná. Olyan sokszor elfeledkezünk Istenről. Hazamegyünk, jönnek a hétköznapok, csináljuk a munkánkat, dolgozunk. Én emlékszem rá, 57 évvel ezelőtt, amikor bemerítkeztem, akkor az én szüleim szegény parasztok voltak, sokat voltam nyáron kint a határba, aratáskor, vagy különböző munkavégzéskor, és a hívő emberek mindig úgy kezdték a munkát, hogy előtte imádkoztak. Amikor elkezdődött az aratás, mielőtt az első csapást megtették volna, imádkoztak. Amikor valami feladat volt, akkor azzal megálltak, imádkoztak, az Úrra gondoltak, és én se vagyok különb. Sokszor észreveszem, hogy eltelik egy nap, és én elfeledkeztem az Úrral. Azt mondja Malakiás, térjetek vissza az Úrhoz. Drága nép, aki választott nép vagy, térj vissza az Úrhoz. Ő vár rád, mert szeret téged. Isten szeret téged, mert ő szeretetnek az Istene. És azt is olvassuk, hogy ha valaki a szeretetben marad, az Istenben marad. És olyan dolgokat olvasunk az ígébe, azt olvastuk, hogy mert ítéletre indulok hozzátok, és gyors leszek a szemfényvesztők ellen, a paráznák és hamisan esküvők ellen, és azok ellen, akik megrövidítik a munkások bérét, az özvegyeket és árvákat, és akik nyomorgatják az idegent, és nem félnek engem. És azok, akik az ő nyelvükkel szomorítanak engem, akik a beszédükkel szomorítanak engem, akik a gondolataikkal szomorítanak engem. Ezek mind benne vannak az igébe, testvérek. Olyan jó lenne, hogyha elgondolkodnánk advent csendességébe ezen a dolgon,
És én azt szeretném, hogy adventnek a gondolata ne menjen ki a mi szívünkből. Jön a karácsony, örülünk Jézus Krisztus érkezésének, de ő akkor fog örülni a mi szolgálatunknak, ha mindig gondolunk arra is, hogy ő visszajön, és elkezdünk úgy élni, hogy az ő parancsát teljesítjük, hogy az ő útján járunk, és az ő szolgálatába állunk. Amen.